Svájc a semlegesség szimbóluma. Egy ország, ami kimaradt a háborúkból, ahol minden pontos, tiszta és szabályozott. A hegyek, a csokoládé, a luxusórák és a bankok hazája. Mondhatni, hogy egy igazi képeslapország. Mai videóban be fogunk nézni a dolgok mögé, megmutatom nektek Svájcnak a sötét oldalát, amit a turisták sokszor nem látnak, és amiről sokan nem is tudnak. Azt mindenki tudja, hogy Svájcnak a képe a tisztaságra és a rendre épül, de a mocskos ügyek azok nem ma kezdődtek. Már a 18. században Genfben megtiltották a bankároknak, hogy kiadják az ügyfelek titkait, és ez lett a híres svájci banktitok alapja. Innentől kezdve mindenki, akinek volt mit rejtegetnie, Svájcot választotta. Adócsalók, politikusok, bűnözők, a pénz itt mindig biztonságban volt. Majd később a második világháború idején jött a legsötétebb fejezet. A náci Németország ide menekítette aranyának egy részét, köztük azt is, amit a zsidó családoktól a megszállt országok központi bankjaiból raboltak el. A svájci bankok nem kérdeztek semmit, a pénz volt. De a történelem az nem felejt, amikor évekkel később kiderült, hogy a bankok eltitkolták és eltüntették ezeknek a számláknak a nyomát, hatalmas botrány robbant ki. A svájci bankok végül dollármilliókat fizettek a kártérítésekért az áldozatok családjainak. De ez csak a kezdet volt. A 20. század második felében is Svájc maradt a világ pénzmosodája. Diktátorok és korrupt politikusok vagyonát rejtegették a páncéltermekben. A svájci banktitok volt a fal, ami mögé minden mocskot el lehetett dugni. A botrányok azok ma is tartanak. És legutóbb hangos volt a sajtó az egyik svájci bank miatt, és ez a botrány megmutatta, hogy a bűnözők pénze az bizony még mindig itt lapul. De hát hagyj fejtsem ki nektek ezt bővebben. 2023 elején a Credit Suisse olyan pánikba került, hogy az ügyfelek több mint 61 milliárd frankot vettek ki, ami nem csoda, hogy összeomlást okozott. A banksorozatos botrányok miatt válságba került, többek között kémkedés és a befektetései hatalmas veszteségeket okoztak. Ez az úgynevezett bizalmi válság. A helyzet az olyan kritikus volt, hogy március hétköznap reggelére a UBS felvásárolta a Credit Suisse-t, körülbelül 3 milliárd frankért, állami közvetítéssel és sürgősségi garanciákkal. És ezzel a felvásárlással megmentették a bankok, ez amolyan villámházasság volt. Majd végül a UBS-nél szigorítottak a pénzügyi szabályokon, és most a parlament vitatja az új banki törvényeket. De persze senki ne higgye azt, hogy a UBS az egy kisangyal, mert egyáltalán nem. Egy férfi ugyanis leleplezte, hogy a banknak a munkatársai történelmi dokumentumokat égettek el a zsidó vagyonokról, és emiatt volt a bank kénytelen vállalni, hogy 1,25 milliárd dollárnyi kártérítést fizetnek. És most pedig térjünk rá a következő pontra, mert itt még nincs vége, ez még csak a bemelegítés volt. Jöjjenek Svájcnak a nagyobb városai, és példaként kiemelném Züricket, ami a 80-as években bejárta a világot. És nem a jó hírneve miatt. A város szívében van egy park, amit úgy hívnak, hogy Platzspitz. Több ezer heroinfüggő gyűlt össze minden nap, és a tűk ellepték a padokat, az emberek nyíltan lőtték be magukat, így Európa legnagyobb drogszcénája alakult ki, a sajtó csak úgy nevezte ezt a parkot, hogy Needle Park, ami annyit tesz magyarul, hogy tűpark. A rendőrség tehetetlen volt. Betiltották, felszámolták, de a probléma az átköltözött máshová. A Letten vasútállomás környékére, ahol minden nap haláleset volt, bűnözés és káosz. Svájc végül felismerte, hogy a tiltás önmagában nem működik. Így született meg a hírhedt 4 pillér modell. Megelőzés, terápia, kárcsökkentés és szigor. Ez volt a világ egyik legmerészebb drogpolitikája. Megnyitották a felügyelt fogyasztóhelyeket, aminek azt a nevet adták, hogy K&A központ. És akkor most elsétáltunk a Langstrasse-tól a főpályaudvar irányába, és van itt ez a Kasernenárreál, és azt olvastuk, hogy itt a Kasernenárreál túloldalán van egy drogbeadó központ, ami annyit tesz itt Zürichben, illetve Svájcban, hogy a függők oda ellenőrzött körülmények között elmehetnek, elvihetik magukkal a cuccocskájukat,
és steril körülmények között, felügyelet mellett beadhatnak maguknak egy akkora adagot, amitől nem halnak meg, tehát nem halnak bele, mert ugye a függő az így is úgy is beadná magának, valószínűleg nem steril körülmények között, valószínűleg nem új fecskendővel, és valószínűleg az utcán szétdobálná a fecskendőt. Na ezekre, hogy ezeket elkerüljék, ezekre szolgálnak ezek a beadóközpontok, és nem is csak egy van, hanem elég sok, és így próbálják megakadályozni azt, hogy még nagyobb legyen a drogtúladagolás miatt a halálozások száma, illetve tényleg, hogy fertőzéseket se kapjanak az emberek ettől, és az utcák is tiszták maradjanak a fecskendőktől, valamint, hogyha már ellenőrzött körülmények vannak, akkor vannak ilyen prevenciós jelleggel leszoktatások is. Sokan foglalkoznak egyébként itt azzal Svájcban, hogy kokaint árulnak. Ez a mi tapasztalatunk, és ugye el vannak terjedve a szlengben ezek a nevek, hogy nevezik az anyagot, például zürichi hó. Tudjuk, hogy Svájc az tranzitország. A kokain döntő része az Dél-Amerikából érkezik, általában spanyol vagy holland kikötőkön keresztül, és Zürichben a Langstrasse és a környéke a legforgalmasabb kokainpiac. Azzal, hogy ezeket elmondom, nem akarlak titeket ösztönözni arra, hogy ha ilyen cuccot szeretnétek, akkor menjetek oda, ugyanis a rendőrség az folyamatos razziákat tart, és hogyha valakit rajta kapnak, hogy van nála bármilyen ilyenféle anyag, akkor azonnal megy a börtönbe. A kereskedelmet pedig főleg Nigéria és észak-afrikai hálózatok uralják Zürichben és Bázelben, és ezt maga a rendőrség is dokumentálja, tehát ezek az emberek állnak ki az utcára, és kis adagokban vagy nagy mennyiségben elárulják a különböző drogokat, és természetesen ő mögöttük nagyobb bűnszervezetek vannak. És hiszitek vagy nem, de itt a legelterjedtebb szer a kannabisz. Azzal mi is mindig találkozunk. Akkor, hogyha kitesszük a lábunkat az utcára, valahol biztos, hogy érezni fogjuk. De természetesen korlátozott az a mennyiség, amit magadnál tarthatsz, hogyha ellenőrzés van, és rajta kapnak, hogy több van nálad, akkor kemény bírságot kell fizetned. Most pedig beszéljünk Svájcnak az éjszakai arcáról, és köztük kiemelném Zürichben a Langstrassét. Itt vagyunk Zürichben, ez itt a Langstrasse, ahol hétvégén nagy razziákat tartanak a rendőrök, de ez nem véletlen, hiszen ez Zürichnek az úgynevezett pöcegödre. Sokan nevezik úgy, hogy Zürich piros lámpás negyede, hiszen rengeteg itt a prostituált, sok lebúj van itt, török kebabosok és bárok. A tisztaság sem a leginkább jellemző amúgy erre az utcára, meg van egy csomó striptease bár is, csomó graffiti így a falakon. A graffitikkel amúgy nem is lenne baj, hogyha tényleg ilyen tök jó művészi alkotások lennének. A városnak külön büdzséje van arra, hogy megtisztítsák ezt az utcát, hogy nem csak a megtisztításra, tehát nem csak a tisztántartására megy el ez a pénz, hanem erre a sok-sok razziára. És Svájc itt sem tiltott meg semmit sem, hanem szabályozott. Ugyanis 2013-ban megnyíltak az úgynevezett szexboxok. Ez egy hivatalos bekerített zóna, ahol az autók különálló kabinokba állhatnak be, van segélyhívó, biztonsági őr és orvosi segítség is. A város az így próbálja megvédeni a prostituáltakat és a lakókat is. De természetesen nincsenek tündérmesék. Papíron ez egy szabályozott ipar, de a valóságban teljesen másképp működik. Érkeznek prostituáltak Afrikából, Dél-Amerikából és Kelet-Európából, és erre is egy teljesen külön ipar épült. Ugye vannak, akik futtatják őket, akik sofőröket szerveznek, vannak természetesen magyar sofőrök is, akik hozzák őket a nagyobb városokba, Zürichbe, Bázelbe, kiteszik őket este, és amikor végeztek az éjszaka közepén, akkor hazaviszik őket. A következő kérdés pedig az, ami sokakban felmerül, hogy vannak-e hajléktalanok Svájcban, és a válasz természetesen az, hogy igen, csak olyan helyen kell keresni őket, ahol ők tartózkodnak. De vannak olyan szervezetek, akik ezeknek az embereknek segítenek. Különösen télen van ugye segítségre szükség, amikor megnyitnak különféle buszokat, iglukat,
esetleg konténereket, ahol tudnak melegedni, és meleg ételt is kapnak. És most pedig következzen az egyik legmegrázóbb oldala az országnak, a halálturizmus. Ugyanis itt legális az asszisztált öngyilkosság. Különféle szervezetek segítenek az embereknek meghalni. Nem titokban, hanem törvényesen, orvos jelenlétében. És nem csak svájciaknak, hanem külföldiek százai utaznak ide minden évben, hogy befejezzék az életüket. Természetesen mindezt pénzért, a leggyakrabban egy adag nátriumpentbarbitál oldatot kell meginni, ami pár percen belül mély álmot és szívmegállást okoz. A feltétele mindennek, hogy a páciensnek mindezt magának kell megtennie. Ha ezt eddig még nem tudtátok, akkor ez az ország a világ egyik legszervezettebb halálpiacát is működteti. Szóval ez lett volna Svájcnak a sötét oldala, hogyha esetleg tudtok történetet, vagy olyat, ami veletek megtörtént, akkor írjátok meg nekünk kommentben, vagy privátban, nagyon kíváncsiak vagyunk rá. Jövünk még Svájccal kapcsolatos videóval, na nem pont ilyenekkel, de érdekesek lesznek, azt meg tudom ígérni. A következő részekben pedig jönnek az ismétlések, mert úgy vettük észre, hogy sokan nem találják meg azokat a videóinkat, amik ilyen sorozatszerűek, ezért összetesszük őket, összevágjuk őket, hogy könnyebben megtaláljátok. Találkozunk a legközelebbi részben, addig is legyetek jók, köszönjük, hogy itt vagytok, nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, sziasztok!